Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmiritam Jena Tasmai Shri Gurave Namo Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharini Nirvishesha Sunyavadi Prasatya Deshatarine Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyāsam Tato Jayam Mudirayat Namasheshtam Manma Pasachaputra Matra Svarupam Rupam Tasyagajam Buruparim Maturim Goshtavatim Radha Kundam Girivara Mahoradika Madhavasyam Prapto Yasya Patikipaya Sri Guru Tannatosni Hey Guru Jnana Dina Bandhu Sarandre Karune Sindhu Vrindavana Shina Hitavatara Prasida Radha Pranaya Prachara Hey Guru Jnana Dina Bandhu Guru Prasada Himandarude Laksavarade Tatipiradhe Laksavarade Prabhupada Gade Mudapada Padanishtu Mutishta Krishna. Govinda Maharaj also knows these unknown verses. Govinda Maharaj is ismeri ezt az ismeretlen verset. Hare Krishna. I'm trying to avoid us having a 4 o'clock lunch. Próbáljuk elkerülni, hogy 4 órakor legyen az ebéd. I'm not the one who set the schedule, by the way. Nem én állítottam össze az időbeosztást. I just do what I'm asked to do. Csak csinálom, amit kérnek tőlem. Thank you so much for Vaishnavis coming here today. Nagyon szépen köszönöm a Vaishnaváknak, Vaishnaviknak, hogy eljöttek ide ma. It's a very humbling experience. Ez egy nagyon ilyen megalázó tapasztalat. But it's part of our spiritual life. De része a lelki életünknek. And it's not really something that I can avoid or you can avoid. És ez nem egy olyan dolog, amit én el tudok kerülni, vagy amit ti el tudtok kerülni. Because it's to do with the growth of both our spiritual lives. Mert ez mindannyiunk lelki életének a növekedésével függ össze. I'm following the order of Srila Prabhupada. Én követem Srila Prabhupád parancsát. And you're also doing the same. És ti ugyanezt teszitek. It's what we're meant to do. Ezt kell tennünk. So, before I talk, let me just mention a few things. Mielőtt beszélnék, hadd említsek néhány dolgot. I think, and illustrious Vaishnavas here can correct me if I'm wrong, but the way that I should have done Guru Puja was offering things to Vyāsa-deva first and then Srila Prabhupada. Azt gondolom, és itt vannak az illusztris Vaisnavák, javítsanak ki, hogyha tévedek, hogy úgy kellett volna csinálni, hogy Srila Vyāsa-devnek ajánlani áratit, és aztán Srila Prabhupádnak. But I couldn't do that. De nem tudtam ezt csinálni. I got the feeling that if Prabhupada was here, he's saying, what are you doing? Valahogy ez az érzésem volt, hogyha Prabhupád itt lenne, akkor azt mondta volna, hogy mit csinálsz? I am your guru. Én a gurut vagyok. I'm your Vyāsa-deva. Én vagyok a te Vyāsa-devád. I am the path to Vyāsa-deva. Én vagyok az út Vyāsa-devához. And what would Vyāsa-deva say also? És Vyāsa-deva is ezt mondaná. But there's this little book called Krishna Bhajanamrita. De van egy kis könyv, a Krishna Bhajanamrita. And there it says that
Adi Guru. Here we're not talking about Param Guru or Param Guru. We're talking about the Adi Guru, Srila Vyāsa-dev. Azt van, hogyha van az Ádi Guru, és itt ugye nem a Param Gururól beszélünk, vagy a Param Gururól, hanem Srila Vyāsa-deváról. Parama Karuna nincs itt. Most említettem Param Gurut. Én nem láttam. Önnek is kellene itt lenni. Mindig úgy elmászik. Then he should be worshipped proportionately and first. Tehát arányosnak kell lenni az imádatnak, és neki kell lenni az elsőnek. Anyway, but Srila Prabhupada always encouraged us, not only encouraged us, but taught us, and in one sense, almost beat us to understand this fidelity to Guru. De Srila Prabhupád bátorított bennünket, tanított rá, és szinte belénk verte ezt a guruhoz való hűséget. Over and over and over throughout Srila Prabhupada's books, this is the same thing you read about. Srila Prabhupád könyveiben újra és újra és újra erről olvasunk. Guru-nishta. Guru-nishta. Now, you may, anyway, I'll finish this thought. Now, some people, some devotees say that yes, this applied to Srila Prabhupada, but Prabhupada only. Vannak bakták, akik azt mondják, hogy hát ez Srila Prabhupádra vonatkozott, és csak Prabhupádra. But that's not what Shastra says. De a Shastra nem ezt mondja. So, yasya prasada, bhagavat prasado, yasya aprasada nagati kutopi, Vishwanath Chakravarti Thakur is not talking about himself. Vishwanath Chakravarti Thakur nem magáról beszél. And Srila Prabhupada did not refer that to him. Srila Prabhupada, did not refer that to Vishwanath Chakravarti Thakur, he reverted it to himself. És Srila Prabhupada ezt nem Vishwanath Chakravarti Thakurra értelmezte, hanem magára. So, the example that Srila Prabhupada gave, and I've given before many times, és a példa, amit Srila Prabhupada adott, és amit én is sokszor mondtam már, the ambassador of a city. Egy város nagykövete. In a city, there's the ambassador of a country, excuse me. Tehát egy városban van egy országnak a nagykövete. And sometimes that ambassador is a very effective and charismatic person. Néha ez a nagykövet egy nagyon hatékony és nagyon karizmatikus személy. Organizes good intercultural and international programs. Jó kulturális és nemzetközi programokat szervez. And of course the main thing is he makes a lot of money for his home country. És persze a fő dolog, hogy jó sok pénzt csinál a saját országának. Promoting different types of industrial exchange. Hogy különböző ipari kereskedelmet hirdet. And then there's, he gets replaced after, say, 2 years or 3 years. Aztán 2-3 év múlva lecserélik. And someone comes in who's like, we had this word when we were young called a nincompoop. És amikor fiatalok voltunk, volt ez a szó. Can't translate it. Anyway, he was not very effective. Tehát jön egy másik személy, aki nem olyan hatékony. And even though the local foreign affairs minister is frustrated with him, a külügyminiszter is zavarja ez a helyzet. Even though he's not really doing very much in his station, annak ellenére, hogy nem csinál túl sokat, but still he's he's respected and considered in the same way as the previous effective one.
De még mindig olyan tiszteletet kap, és ugyanúgy tekintenek rá, mint az előző hatékony nagykövetre. He's despite whatever he is, he's actually representing that same one country. Mert függetlenül attól, hogy ő kicsoda, ő ugyanazt az országot képviseli. He's the representative of a country. Egy országnak a képviselője. And whether he's effective or not so effective, charismatic, not so charismatic, the principle remains. Hatékony vagy nem, karizmatikus vagy nem, az elv az ugyanaz. And so Krishna says, Tadvidhi paripratena acharyamam bijaniyam. Krishna himself really mandates this principle. Krishna maga is nagyon megparancsolja ezt az elvet. Acharyamam bijaniyam. You worship the spiritual master in the same way as you worship me. A lelki tanítómestert úgy kell imádnod, ahogy engem imádsz. How do we worship Krishna? Hogy imádjuk Krishnát? And not only as good as Krishna, but even in some instances we may say more than Krishna. És nem csak, hogy olyan, mint Krishna, de bizonyos esetekben azt is mondhatjuk, hogy több, mint Krishna. Anyhow, so that principle prevails. Ez az elv, ez érvényes. And it's our duty to observe that at least once a year. És ez a dolgunk, hogy legalább évente egyszer ezt kövessük. Now, I mentioned that I had just a few things to say. Mondtam, hogy egy pár dolgot szeretnék említeni. One, I mentioned this about worshiping Vyāsa-dev. Említettem ezt a Vyāsa-dev imádatát. I don't know, is this audible in the kitchen? Ezt a konyhában hallják? Be vagyunk kapcsolva? No. No. If they see it on YouTube, then yes, otherwise no. Oh, that's a shame. Anyway, we're expecting a tremendous feast. Egy fantasztikus lakomát várunk. So if you're hungry, then that's good. Úgyhogy ha éhesek vagytok, az jó. Okay, then I can't communicate with them. I think last year I started this project. I remember sitting here of that we were going to get golden anklets for Shyamasundar, right? And I got tons and tons of wedding rings. Emlékszem tavaly, amikor elkezdtük ezt a projektet, hogy szeretnénk egy arany bokaláncot Syamasundarnak, és tonna számra kaptam jegygyűrűket. I hope that didn't affect relationships between husband and wife. Remélem, hogy ez nem bántotta a kapcsolatokat. But if you look at Syamasundar's lotus feet, then at least you will see one. Hogyha Syamasundar Lotus lábát nézitek, akkor legalább egyet fogtok látni. So you're going to see his right foot. A jobb lábát. And his left foot is generally covered with his dhoti. A bal lábát általában elrejti a dhotia. But he is wearing those. De viseli. And they're very beautiful. Nagyon gyönyörűek. And there's a lot of adventure behind them. Nagyon sok kaland van mögöttük. Adventure I could use without at this age. Olyan kalandok, ami ebben a korban nem hiányoztak nekem. And what we did, it's not really possible to take that amount of wedding rings into India. És amit csináltunk, nem annyira lehet ilyen mennyiségű jegygyűrűt bevinni Indiába. So it was melted here, it was sold here in Hungary. Tehát itt Magyarországon be lett olvasztva, el lett adva. And then we just made bank transfer when we were purchasing. És akkor bankból átutaltuk, amikor vásároltuk. It may be that we may take it back to get some more modifications on it. Lehet, hogy majd még visszavisszük, hogy egy kicsit még módosítsanak rajta. That's the way things happen in India. De így történnek a dolgok Indiában. And it's a miracle it still happens. És egy csoda, hogy még történnek. What
was the price. I'm sorry, I will not mention anything here. I worry about other people who may get some ideas about. Az árát most itt nem fogom említeni a mások miatt. And the last thing is that if you're looking for some seva, for some service, és az utolsó dolog, hogyha szévát, szolgálatot szeretnétek, and haven't as yet done nitya seva, és még nem csináltatok nitya szévát, then please consider doing that. Kérlek, gondoljatok rá. It's generating wonderful income for the maintenance of Radha-sham and Gaura-nitāy. Csodálatos bevétel ez Radha-sham és Gaura-nitāy szolgálatához. We're not where we should be. Not where we want to be. Még nem tartunk ott, ahol szeretnénk. 35%, but it makes a lot of difference. 35% nagy különbséget tesz. There's one devotee out there sitting beside Shambhari. Ott ül egy bakta Shambhari mellett. We call him Feki. Fekinek hívjuk. He's got 9. Ő már 9-et szponzorál. Those are just his own. Ez csak a sajátja. And then he tells his friends, if you pay half, I'll pay your other half. És a barátainak meg azt mondja, hogy ha te fizetsz egy felet, én kifizetem a másik felét. I don't know how many of those he's done. Nem tudom, hogy hány ilyet csinál. So yes, there's quite a few devotees who have done more than that, more than one nitya seva. Több bakta is van, aki több mint egy nitya szévet So yes, we really want to be able to see that Radha-sham's worship, the pujaris, everybody's nicely enjoyed, taken care of. Szeretnénk látni azt, hogy Radha-sham imádata és a pujárik megfelelően van róluk gondoskodva. We're going to make a internet presentation. Fogunk egy internetes bemutatót tartani. Where you can see where we are at, so I'm not going to speak a lot. Ahol majd láthatjátok, hogy hol tartunk. Most nem fogok sokat beszélni erről. But Radha-sham is the owner of good real estate. De Radha-sham jó sok ingatlannak a tulajdonosa. And we're just hoping that that will increase more and more. És csak reméljük, hogy ez csak nőni és nőni fog. And we have very serious devotees who are taking care of that full time. És vannak nagyon komoly bakták, akik erről gondoskodnak teljes időben. So that's it. Now, it's 1:30. Most 1:30 van. What happens? What's the program? Plan is to go until 2 o'clock with the class and then reading of offerings. 2 o'clock until class and then reading of offerings. It's too short. Are you translating? Bocsánat. 2-ig lecke, és aztán felajánlások? For quite a few years we've Latest info is the plan was that Prashada is at 2 o'clock. and prasada, yeah, well, these are it's the inconceivable nature of Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat felfoghatatlan természete. Class goes till 2. A lecke 2-ig tart. Then devotees have offerings. És aztán a bakták olvasnak felajánlásokat. And let's give the devotees a little time for offerings. Hagyjunk a baktáknak egy kis időt a felajánlásokra. Half an hour for a translated class. Fél órát egy fordítással lévő leckére. And then is prasadam going to be on time? És a prasádam időben lesz? Okay, well, we're supposed to eat at 2, but prasadam is ready at 3. Tehát 2-kor kellene ennünk, de 3-ra lesz kész a prasádam. So we're all doing good. Minden jó.
And then I guess I can make another separate request. We mentioned this yesterday. Ezt már tegnap említettem. As a personal request, please make studying Srila Prabhupada's books your priority. Légy szíves, tegyétek Srila Prabhupád könyveinek a tanulmányozását prioritássá magatoknak. Your life then will be perfect. Az életetek akkor tökéletes lesz. This was Srila Prabhupada's mission. Ez volt Srila Prabhupád missziója. Srila Prabhupada could have just come and spread chanting Hare Krishna. Srila Prabhupád jöhetett volna, és csak terjesztette volna a Hare Krishna éneklését. But if you see comparatively how much time he did, he spent about 6 hours writing books. De hogyha nézitek, hogy mivel mennyi időt töltött, kb. 6 órát könyveket írt. And he preached about many subjects, including chanting. És sok témáról prédikált, közte a dzsapázást, vagy a szentnév éneklését. So it's really very important for your own spiritual life. De ez igazából nagyon fontos a lelki életetekhez. I'm reading from Chaitanya Charitamrita. Chaitanya Charitamritából olvasok. And since I don't have that much time, I won't read long purports. És mivel nincs sok időm, nem fogok hosszú magyarázatokat olvasni. This is Chaitanya Mahaprabhu's instruction to Srila Rupa Goswami. Ez Chaitanya Mahaprabhu utasítása Srila Rupa Goswaminak. Who has read it? Chaitanya Charitamrita, chapter 19. Ki olvasta a Chaitanya Charitamrita 19. fejezetét? Okay, well, since the hands aren't so high up, it's hard to tell. But Mivel nem magasra tettétek a kezeteket, nehéz látni. so you're covering for the other devotees. Fedeztek a többieknek. But it didn't look so good. Nem tűnt olyan jónak. How can you not read what the Supreme Personality of Godhead said to the founder Acharya of our Sampradaya? Hogy tudjátok nem olvasni azt, amit az Istenség legfelsőbb személyisége mondott a szampradájánk alapítójának? Anyway, we're going to keep this atmosphere light and happy. De a hangulatot most ilyen könnyednek és boldognak tartjuk meg. But if you didn't, then this is what Lord Chaitanya said. De ez az, amit az Úr Chaitanya mondott, ha nem olvastátok még. Lord Chaitanya instructing Rupa Goswami. Az Úr Chaitanya tanítja Rupa Goswamit. Just imagine what a wonderful exchange that was. Képzeljétek el, hogy ez egy milyen csodálatos beszélgetés volt. The unlimited living, Lord Chaitanya is talking about the different types of living entities. Az Úr Chaitanya a különféle élőlényekről And beszél. we're going to go through that to show what a rare thing it is to be a devotee. És ezt fogjuk végigolvasni, hogy lássuk, hogy milyen ritka dolog az, hogy valaki bakta. You may think that, well, you came from here and you came from there. Lehet, hogy ti azt gondoljátok, hogy egyik innen jött, másik onnan jött. But for us to be sitting here, you know, they have exclusive clubs. This is such an exclusive opportunity. And Lord Chaitanya is pointing this out to Rupa Goswami, that this is such a special thing to be able to actually practice devotional service. Azt gondoljuk, hogy hát csak hogy itt vagyunk, de ez egy annyira, vannak ilyen exkluzív klubok, ez egy nagyon exkluzív, különleges hely. You can just follow how Chaitanya Mahaprabhu sort of filters down the different types of living entities. Annyira különleges dolog, hogy itt lehetünk, és Chaitanya Mahaprabhu ezt mutatta meg Rupa Goswaminak, és fogjátok látni, hogy szűri le a különböző élőlényeket. The unlimited living entities can divide it into two divisions, those that can move and those that cannot move. Among living entities that can move, there are birds, aquatics, and animals. A megszámálhatatlanul sok élőlény két csoportba, mozgó és nem mozgó élőlények csoportjába lehet sorolni. A mozgó élőlények közé a madarak, a vízi élőlények és a négylábúak tartoznak.
Although the living entities known as human beings are very small in quantity, that division may be still further subdivided, for there are many uncultured human beings like Malechas, Pulindas, Bodhas and Shabaras. Noha az embereknek nevezett élőlények száma rendkívül kevés, egy csoportot tovább lehet bontani, mert számtalan civilizálatlan ember van, többek között a mlecsák, a pulindák, a baudhák és a sabarák. So here Lord Chaitanya is explaining that human form of life is very rare. Itt az Úr Chaitanya magyarázza, hogy az emberi életforma nagyon ritka. We're in a very dangerous time. Nagyon veszélyes időket élünk. That's Kali Yuga. Ez a Kali Yuga. And if we've come to an opportunity where we can actually perfect our human form of life and leave this very dangerous world we're living in. És itt van ez a lehetőségünk, hogy elértük ezt az emberi létformát, és elhagyhatjuk ezt a nagyon veszélyes világot, amiben élünk. Very, very dangerous. Nagyon-nagyon veszélyes. The type of things that transpire and are going on in the world is unimaginable when I was, for instance, your age. Mindazok a dolgok, amik manapság történnek a világban, elképzelhetetlenek voltak, amikor a ti korotokban voltam. The concessions of religions, the cultural degradation, az engedmények, amit vallások tesznek, a kulturális degradáció, the legal, political degradation, a jogi és politikai degradáció. There's just no safety, no security anywhere, because anything that you have is gradually being clawed away, taken away. Sehol sincs biztonság, és bármit is van, azt fokozatosan elveszik. You work very hard. Nagyon keményen dolgozol. You have no money. És nincs pénzed. You just got a number in a so-called bank account. Csak egy számod van egy úgynevezett bankszámlán. And if something happens, your bank account is wiped out, your money's gone. És ha valami történik, akkor a bankszámládat kiürítik, és a pénzed eltűnt. And that's happening. It's happened. We see just next door in Ukraine. És ez történt, láttuk itt a szomszédban, Ukrajnában. Happened in other countries, for instance in Africa. Más országokban is, mint például Afrikában. And even in the United States. Az Egyesült Államokban is. Of course, it's a very wealthy country, so the government itself guarantees about $100,000 of your savings in the bank. Persze ez egy nagyon gazdag ország, és így a kormány garantál $100,000 a bankban. But there was a very popular bank. Volt egy nagyon népszerű bank. Bank, and it was closed. No money. És bezárt, nincs pénz. So of course, people got their money by the grace of the government. Persze a kormány kegyéből az emberek megkapták a pénzüket. But it wasn't a big bank. De nem egy nagy bank volt. So they have this saying that big banks cannot fall. Van egy ilyen mondás, hogy a nagy bankok nem bukhatnak el. Switzerland, of all places. Svájc minden hely közül. The second biggest bank. A második legnagyobb bank. 150 years old. 150 éves. It went under. És elbukott. But csődbe ment. Banks can't fall. A bankok nem bukhatnak So el. government has to do something, and the biggest bank bought them out. És a legnagyobb bank megvásárolta őket. Saved the situation. Megmentette a helyzetet. Anyhow, we're in a dangerous place. Minden esetre veszélyes helyen vagyunk. And of course, when we talk about money, then everyone sort of perks up. És amikor pénzről beszélünk, akkor mindenki lázba jön. At least those people who got money. Legalább azok, akiknek If you don't van have any money, pénzed. there's nothing to perk about. Hogyha úgy sincs pénzed, akkor nincs min aggódni.
Okay, and Chaitanya Mahaprabhu interestingly talks about the lower class of people first. És érdekes módon Chaitanya Mahaprabhu először az alacsonyabb rendű osztályokról Among beszél. the human beings, those who are followers of the Vedic principles are considered civilized. Among those, almost half simply give lip service while committing all kinds of sinful activities against these principles. Such people do not care for the regulative principles. Az emberek közül azokat tekintik civilizáltaknak, akik követik a védikus elveket. Ezen embereknek majdnem a fele csupán képmutató, mert tengernyi bűnös tettet elkövet, amely ellenkezik a védák elveivel. Az ilyen emberek semmibe veszik a szabályozó elveket. So, okay, now Srila Prabhupada is saying that among humans, those who follow Vedic principles are civilized. Itt Srila Prabhupada azt mondja, hogy az emberek közül azokat tekintik civilizáltaknak, akik követik a védikus elveket. This is Chaitanya Mahaprabhu. Bocsánat, ez Chaitanya Mahaprabhu mondja. So, God considers the followers of the Vedas actually civilized. Tehát Isten a védák követőit tekinti civilizáltnak. Which means that people who don't follow the Vedas are uncivilized. Ami azt jelenti, hogy akik nem követik a védákat, azok civilizálatlanok. That's not a religious prejudice. Ez nem egy vallási előítélet, But it's saying that the Vedas prescribe certain type of conduct, worship, lifestyle, hanem a védák előírnak egy bizonyos fajta viselkedésmódot, imádatot, életstílust, and that equates to civilization. és ez egyenlő a civilizációval. But other scriptures don't prescribe the same things. Más szentírások nem írják ugyanezeket a dolgokat elő. If they do, they're Vedic. Ha igen, akkor védikusak. So because they're considered either the scriptures, culture, and so on of the uncivilized. De mivel nem, akkor ezeket a civilizálatlanok szentírásának vagy kultúrájának tekintik. And we should say no more of that. És erről nem mondjunk többet. Class until 2 p.m. Reading of offerings till 2:30. Prasadam will be ready by 2:30. Provided that you're all there quickly. Tehát a lecke van 2-ig, utána felajánlások 2:30-ig, 2:30-kor van praszádam, feltéve, ha ti is ott lesztek, akkor. Yesterday was very good, actually. By the time I got there, 80% of the devotees were seated. Tegnap nagyon jó volt, mire odaértem, a bakták 80%-án már leült. So seated, serve out quickly, and everybody wait to take prasadam until all the devotees are served. Úgy menjetek hamar leülni, legyen gyors a szolgálás, és minden bakta várja meg, amíg mindenki más ki van szolgálva. And bon appetit. So, now this is Lord Chaitanya's time. He's saying 50% actually don't follow the Vedas strictly. Tehát az Úr Chaitanya idejében azt mondja, hogy az emberek 50%-a nem követi szigorúan a Well, védákat. that was 500 years ago. És ez 500 éve So you volt. can just imagine what he would say today. Képzelhetitek, hogy ma mit mondana. But it's certainly up around 90-95%. De legalább 90-95%. They don't. Govinda Maharaj and I can just give you a whole list of what wasn't there that is sinful 500 years when we went to India first, and what is there now. Ugye tudnánk adni egy listát nektek Govinda Maharajjal, hogy mi az, ami Indiában, ami bűnös dolog, nem volt ott, amikor mi először mentünk, és most van. Those alcohol shops and Italboltok. I mean, so many things. Annyi minden. It was like what you read in Bhagavatam. Olyan volt, mint amit a Bhagavatamban olvasol. I remember going out on Govardhan Parikrama once on my own. Emlékszem, hogy egyszer mentem egyedül Govardhan Parikramára. Inside path. A belső úton. I mean, there was no buildings. Nem voltak épületek. And that was my feeling. This is just like Krishna book. És az volt az érzésem, hogy ez olyan, mint a Krishna könyvben. So it was
Very good udipana, very good reminder. Nagyon jó udipana volt, nagyon jó emlékeztető. So how many? 95% are probably uncivilized. Az emberek 95%-a civilizálnak. Are not really following Vedic principles. Akik nem követik a védikus elveket. Now, who are the people who do follow? Na most kik azok az emberek, akik követik? Among the followers of the Vedic knowledge, most are following the process of fruitive activity. There's one, I had one, disciple who was just here a little while ago. Van egy idős tanítványom, aki nemrég itt volt. She's from South India. Dél-Indiából. She's from strict Brahmin family. Szigorú brahmana családból. She's in shock because her adult daughter is, anyway, you know, just doing what everybody else is doing. Sokba van, amiatt, hogy a felnőtt lánya azt csinálja, amit mindenki más is csinál. And thus goes Brahminical culture. És így veszik ki a brahminikus kultúra. I told her what to do. Azt mondja, hogy mondtam neki, hogy mit csináljon. Anyway, but you need to inspire them what to do, not just tell them. De inspirálni kell arra, hogy mit kellene csinálni, nem csak megmondani. You didn't succeed in inspiring them. Mondta, hogy nem volt sikeres az inspirálásban. Among the followers of Vedic knowledge, most are following the process of fruitive activity and distinguishing between good and bad work. Out of many such sincere actors, there may be one who is actually wise. A védikus tudás hívei közül a legtöbben a gyümölcsöző tettek útját járják, és különbséget tesznek jó és rossz cselekedet között. Sok ilyen őszinte ember közül, aki tettei gyümölcseiért cselekszik, talán egy akad, aki igazán bölcs. So, if you're not following Vedic culture, you're not civilized. Ha nem követed a védikus kultúrát, nem vagy civilizált. Very few people who actually say they're followers are actually followers. Nagyon kevesen vannak, akik azt mondják, hogy követők, és tényleg követők. Now, most of those people who are followers are into fruitive activity. Akik követők, közülük pedig sokan a gyümölcsöző tettek útját járják. And out of those people, there may be one person who's actually gyani. És közülük talán egy akad, aki valóban gyáni. Out of many millions of such wise men. Sok millió ilyen bölcs közül. Now we're going beyond the population of our planet. Most már itt a bolygó lakosságán túl vagyunk. Here, to have millions of such wise men, and if you see this type of sifting that's taking place. Azt mondja, hogy sok millió ilyen bölcs ember közül, tehát látjátok, ahogy itt szűri. One may actually become liberated. Talán egy lesz valóban felszabadult. Out of millions of wise men. Sok millió bölcs maybe, közül. he says, talán, maybe, azt mondja, hogy talán. One gets liberated. Egy lesz felszabadult. And out of many millions of such liberated persons, a pure devotee of Lord Krishna is very difficult to find. És sok millió ilyen felszabadult lélek között nagyon nehéz találni akár csak egy valakit is, aki az Úr Krishna tiszta baktája. Because a devotee of Lord Krishna is desireless, he is peaceful. Fruitive workers desire material enjoyment, Gyanis desire liberation, and yogis desire material opulence. Therefore they are all lusty and cannot be peaceful. Az Úr Krishna baktája békés, mert nincsenek vágyai. A gyümölcsöző tetteket végzők anyagi élvezetre, a gyánik felszabadulásra, a jogik pedig anyagi kincsekre vágynak, ezért mindannyian kélyesek, és így nem lehetnek békések. So now Chaitanya Mahaprabhu is just comparing the last category, which are those who are wise, and maybe there's one liberated person amongst millions of those wise men. Chaitanya Mahaprabhu összehasonlítja ezeket, akik bölcsek, és akik közül lehet egy valaki, Karmis, Gyanis, Yogis. Aki felszabadult, karmik, gyánik és jogi. And comparing them to devotees. Összehasonlítja őket a baktákkal. Who knows this verse? Ki is tudja ezt a verset? 1, 2, yeah. Important verse. Fontos vers. Krishna Bhakta Nishkama Ataiva Santa Bhukti Mukti Siddhi Kami Sakale Ashanta. Only devotees can be peaceful. Csak a bakták lehetnek békések. And everyone is unpeaceful. Mindenki más békétlen.
Yes, you are peaceful. Igen, békések vagytok. You are peaceful. Békések vagytok. Says right here. Itt ezt mondja. I'm going to have to go just a minute or two beyond the 2 o'clock. 1-2 perccel tovább kell majd mennem a 2 óránál. You are peaceful. Békések vagytok. What you think are problems is not a problem. Ha mire azt gondolod, hogy probléma, az nem probléma. Hare Krishna. Because Chaitanya Mahaprabhu said so. Chaitanya Mahaprabhu mondja. Then here comes the Shastra, Srimad Bhagavatam. Most jön a Shastra, Srimad Bhagavatam. Muktanam apisiddhanam narayana parayana sidurlava prasantatma kotiv api mahamune. And, O great sage, out of many millions of materially liberated people who are free from ignorance, and out of many millions of siddhas who have nearly attained perfection, there's hardly one pure devotee of Narayan. Only such a devotee is actually completely satisfied and peaceful. Ó nagy bölcs, sok millió olyan ember között, aki megszabadult az anyagi kötelékektől és a tudatlanságtól, és sok millió szitha között, akik már majdnem elérték a tökéletességet, jó, ha akad egy valaki, aki Nárájana tiszta baktája. Egyedül az ilyen bakta lehet teljes mértékben elégedett és békés. Now, who is a pure devotee? Ki egy tiszta bakta? There are 3 alternatives. 3 alternatíva van. Pure devotee is really someone who's attained the stage of, say, bhava bhakti or ecstatic devotion. Tiszta bakta az, aki elérte a bhava bhakti szintjét, vagy az extatikus odaadást. So he's beyond liberation. Tehát a felszabaduláson túl van. Pure devotee may be someone who has the intention to become a pure devotee. Tiszta bakta lehet az, akinek az a szándéka, hogy tiszta baktává váljon. Anyavilasita shunyam gyana karmadyanavritam. And third option is someone who actually has really pure faith. A harmadik opció, hogy valakinek igazán tiszta hite van. Deep, strong, full faith. Mély, erős hite, So teljes that's hite. a devotee at the stage of nishta or steadiness. Vagy valaki, aki a nista vagy a szilárd szinten van. But sensual, mental, intellectual steadiness. Érzéki, mentális, intellektuális stabilitás. In any case, devotee is hard to find. Minden esetre nehéz találni egy Very, baktát. very rare. Nagyon-nagyon ritka. Prabhupada was very generous, so he would say, yes, all my devotees are pure devotees. Prabhupád nagyon nagy lelkűen mondta, hogy a baktáink mind tiszta bakták. Because their intention is simply to serve Krishna and spread his mission. Mert a szándékuk csupán az, hogy szolgálják Krisnát és terjesszék az ő misszióját. Pure devotion depends upon pure faith. A tiszta odaadás az tiszta hiten alapszik. Then Chaitanya Mahaprabhu says, Aztán Chaitanya Mahaprabhu azt mondja, this is the verse that I was going to read and have a 3-minute lecture on. ezt a verset akartam olvasni és tartani belőle egy 3 perces leckét. Those who know it, say it with me. Akik ismerik, azt mondják velem. Brahmanda brahmite kauna bhagyavana jeev Guru Krishna prasade pai bhakti lata bij. So whether you know the Bengali or you just know the translation, that's equally good. Ha tudod a bengálit is, vagy ha csak a fordítását tudod, az ugyanolyan jó. We say, it's I know the Bengali, Én tudom a bengálit, but when I go to the Bengalis and I start quoting a verse, de amikor oda megyek egy bengálihoz és idézni kezdem a verset, what did you say? They think I'm still speaking English, amikor angolul beszélek, azt értik. but they couldn't understand what English I was saying. De nem értik, hogy mit mondtam most angolul. So the way they say it is different. Azt hiszik, hogy angolul beszéltem, tehát ők máshogy ejtik. Yeah, that's natural. I know that sometimes when
Hungarian devotees are speaking English. És láttam, amikor magyar bakták néha angolul beszélnek, így nézek. What are you saying? Mit mondasz? But anyway, Srila Prabhupada was very pleased. Srila Prabhupada nagyon elégedett volt. We're trying. Próbálkozunk. We didn't go to school learning Sanskrit and so on. Nem tanultunk iskolába szanszkritot. But if you want to, then you should join up in our Bhakti college. De ha szeretnétek, akkor iratkozzatok be a Bhakti főiskolára. It will be in English. Maharani, when? Anyway, where's the boss? I don't think he was here. Lesz angol képzés is. Anyway, 1 year. 1 év múlva. That's what I said 5 years ago, but ezt mondtam 5 évvel ezelőtt is. Anyway, you can see we're qualified. It's just now coming. De látjátok, hogy képesítjük, most jön. And you can come, you can get a master's degree and later on even a PhD. Ha jöttök, akkor kaphattok MA diplomát, később majd PhD-t is. In Gaudiya Vaishnavism. Gaudiya Vaishnavizmusból. And yoga, we call it yoga masters. És mi úgy hívjuk, hogy jogamester. This is the only place where you will get a internationally recognized diploma to be a teacher of yoga. És ez az egyetlen hely, ahol egy nemzetközileg elismert diplomát kapsz joga oktatóként. People go into, take some yoga course and someone, scribbles their name on a piece of paper and I've got a diploma, but no one takes it seriously. Az emberek elmennek valami joga kurzusra, és akkor valaki egy papírra ráfirkálja a nevét, és mit ér az, senki se veszi komolyan. This is accepted by the Department of Education in Hungary. De ezt elfogadja a magyar oktatási miniszter. And because Hungary is part of the EU. És mivel Magyarország az EU része. For the time being. Egyelőre. And therefore it's also accepted by the Ministry of Education of Europe. Ezért az Európai Oktatási Minisztérium is elfogadja. So it's something significant. Tehát ez egy jelentőségteljes dolog. But it's 3 years. De 3 év. So it's not just something you go for a 2 weeks course or 3 week course. Nem egy 2 hetes kurzus. 2:00. 2 óra. Brahmande Brahmate Konya Bhagyavan Jeev Guru Krishna Prasadi Pai Bhakti Bhatavij. According to their karma, all living entities are wandering throughout the entire universe. Some of them are being elevated to the upper planetary systems, and some are going down into the lower planetary systems. Out of many millions of wandering living entities, one who is very fortunate gets an opportunity to associate with a bona fide spiritual master by the grace of Krishna. By the mercy of both Krishna and the spiritual master, such a person receives the seed of the creeper of devotional service. Az élőlények karmájuk szerint vándorolnak szerte az univerzumban. Néhányan a felső bolygórendszerekbe emelkednek, néhányan pedig az alsóbbakba zuhannak. A sok millió vándorló élőlény közül az, amelyik nagyon szerencsés, lehetőséget kap arra, hogy Krishna kegyéből egy hiteles lelki tanítómesterrel társuljon, és Krishna is a lelki tanítómester kegyéből megkapja az odaadó szolgálat növényének magját. Brahmanda Brahmiti Konya Bhagyavan Jeev. Bhagavan means to become very, very fortunate. Bhagyavan azt jelenti, hogy valaki nagyon szerencsés. So it's very rare that someone comes in contact with a spiritual master. Nagyon ritka dolog, hogy valaki kapcsolatba kerül egy lelki tanítómesterrel. Now there is a shastric statement. Van egy kijelentés a sásztrában. That if you meet a spiritual master, hogyha találkozol egy lelki tanítómesterrel, you should immediately take initiation. Azonnal kérjél tőle avatást. I mean, there's scriptural statements that say that you should wait for a year also. Vannak olyan szentírás utasítások is, hogy azért várjál egy évet. But to emphasize the importance, if the
guru, and especially if the disciple is not qualified, says, don't waste your time, because you may not have that opportunity again. De ez hangsúlyozza ezt, hogyha a guru képesített, és ott a tanítvány, akkor éljen ezzel a lehetőséggel, mert lehet, hogy később nem lesz ez a lehetősége. Wandering throughout the universe. Vándorlunk az univerzumban. And somehow or another, by the mercy of Krishna, we become fortunate. És valahogy Krishna kegyéből szerencsésé válunk. In Brihad Bhagavatamrita, then Lord Narayan tells Gopkumar. A Brihad Bhagavatamritában az Úr Náráján azt mondja Gopakumárnak. He says, for such a long time I was watching you, and I was praying, when will this person come back to me? Olyan régóta figyellek, és csak várom, és néztem, hogy mikor jön ez a személy vissza hozzám. But life after life, you ignored me. De életről életre nem törődtél velem. So therefore I appeared as your spiritual master. Ezért én megjelentem a lelki tanítómesteredként. And I became your good fortune. És én lettem a te jó szerencséd. Now what that means, we talk a lot about what that means. Hogy ez mit jelent, sokat beszélünk erről, hogy valami mit is jelent. Was his spiritual master actually Lord Narayan, or Sakshat Haritvena Samasta Shastir, or was the spiritual master was empowered obviously by the Lord? Hogy a lelki tanítómestere maga az Úr Nárájana volt, vagy egy felhatalmazott személy? It's a nice topic to discuss. Ez egy jó téma, erről beszélgetni. But in any case, we see here that Krishna is watching. De itt azt látjuk, hogy Krishna figyel. And Krishna is made Guru Krishna Prasade Pai. By Krishna's arrangement, somehow or another, we have the opportunity to meet a bona fide spiritual master. Krishna elrendezéséből lehetőséget kapunk arra, hogy találkozzunk egy hiteles lelki tanítómesterrel. I really don't know what I did to meet my spiritual master. Én nem tudom, hogy mit csináltam, hogy találkoztam a lelki tanítómesteremmel. To meet somebody like Srila Prabhupada. Találkozni egy olyan személlyel, mint Srila Prabhupada. To see him. Látni őt. To be initiated by him. Avatást kapni tőle. Well, we had very little association. Nagyon keveset tudtunk a társaságában lenni. There were a lot of disciples. Nagyon sok tanítványa volt. Prabhupada was traveling a lot. Prabhupada nagyon sokat utazott. But somehow or another, we had that extraordinary opportunity. De valahogy volt ez a különleges lehetőségünk. I don't know what I can't imagine that I did anything to deserve it. Nem tudom elképzelni, hogy tettem volna valamit, amivel ezt megérdemeljem. Prabhupada said, I'm your good fortune. De Prabhupada mondta, hogy én vagyok a jó szerencsétek. So, yes, Prabhupada was the one who made the initiative. Prabhupada volt az, aki kezdeményezett. Then, by the mercy of Guru and Krishna. És aztán Guru és Krishna kegyéből. Guru Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Bij. So now by the mercy of Krishna and the spiritual master, one gets the Bhakti Lata Bij, the seed of devotional service. Krishna és a lelki tanítómester kegyéből az ember megkapja az odaadó szolgálat növényének magját. 15 minutes over. 2:15. What is that Bhakti Lata Bij? Mi ez a Bhakti Lata Bij? So Prabhupada explains in the purport, it is the instructions, it is the rules, the regulations, it is the knowledge by which we practice devotional service, and by which we can go back home, back to Godhead. Prabhupada mondja a magyarázatban, hogy ez az utasítás, a szabályok, a tanítások, amelyek követésével vissza tudunk térni haza Istenhez. Guru Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Bij. And then Chaitanya Mahaprabhu describes how this seed actually just grows. És aztán Chaitanya Mahaprabhu leírja, hogy ez a mag hogy nő. It's obviously an allegorical statement. Nyilván ez egy allegorikus kijelentés. But the next verse
says Malihana Konase Bijaropan, Shravan Kirtan Jole Koriyasechan. But since you have allegory, should be good allegory. De ha már egy allegória, akkor egy jó allegória legyen. So if you have a seed, then a seed becomes a tree by watering. Hogyha van egy magod, akkor abból úgy lesz fa, hogyha öntözöd. When a person receives the seed of devotional service, he should take care of it by becoming a gardener and sowing the seed in his heart. If he waters the seed gradually by the process of Shravan and Kirtan, hearing and chanting, the seed will begin to sprout. Amikor valaki megkapja az odaadó szolgálat magját, kertésszé válva a gondját kell viselnie, és szívében el kell vetnie ezt a magot. Ha a savana és kirtana, a hallás és az éneklés folyamatával rendszeresen locsolni kezdi, a mag ki fog csírázni. Now that's we are trying to get to that sprouting, making that sprouting happen. Próbálunk eljutni addig, hogy ez a kicsírázás megtörténjen. Because when it sprouts, mert amikor kicsirázik, then that is the transcendental stage of ecstasy. Az az extázis transzendentális szintje. And getting there, how do you get there? És hogy jutsz el oda? Shravan Kirtan. You chant and hear in the association of pure devotees. Énekelsz és hallasz a tiszta bakták társaságában. Chanting and hearing. Hallás és éneklés. So by that we go there, and then beyond that it becomes a very wonderful ecstatic journey. Ezzel eljutunk oda, és aztán ezen túl ez egy csodálatos, extatikus utazás. I mean, our journey up to now, although we don't remember it, is also very wonderful. Az utazásunk idáig, lehet, hogy nem emlékszünk rá, de az is nagyon csodálatos volt. You've got all these uncivilized species of human beings. Vannak ezek a civilizálatlan emberi lények. Now remember, there's 8,400,000 species of life. Emlékezzetek rá, hogy 8.400.000 életfaj van. 400,000 are human. 400,000 emberi faj. Out of those, Chaitanya Mahaprabhu filters it down. Aztán Chaitanya Mahaprabhu azokat megszűri. Which are actually civilized people. Kik azok a civilizált or emberek? say that they're civilized. Akikre azt mondjuk, hogy civilizáltak. And very few actually are. Nagyon kevesen vannak. Out of those that are, very few that come to the stage of becoming wise men, what to speak of liberated. Közülük nagyon ritka az, aki bölcs, és még inkább aki felszabadult. It's a journey. We are going through that journey to get here. Ezen az úton megyünk ahhoz, hogy ide jussunk. Unless you were some animal in the Jarikanda forest. Ha csak nem egy állat voltál a Jarikanda erdőben. And Chaitanya Mahaprabhu just touched you with his feet. És Chaitanya Mahaprabhu megérintett a lábával. Or you were not that fortunate, but you were able to see him. Vagy nem voltál olyan szerencsés, de megpillanthattad. The ones who were touched by the feet of Chaitanya Mahaprabhu were liberated, but the ones who saw him even at a distance, they also had a wonderful fate. Akiket megérintett a Lotus lábával, azok felszabadultak, de akik csak a távolról megpillanthatták, nekik is csodálatos lett a sorsuk. Prabhupada at one point did say that, you're sent here by Chaitanya Mahaprabhu. Volt, amikor Prabhupada mondta, hogy Chaitanya Mahaprabhu küldött ide benneteket. Devotee to whom he said that said, Prabhupada, how's that possible? I committed so many sinful activities. A bakta mondta, hogy hát Prabhupada, ez hogy lehet? Annyi bűnös tettet követtem el. We committed. Követtünk el. Prabhupada said, that's just external. Prabhupada azt mondta, ez csak külsődleges dolog. Don't take that as a excuse for doing more sinful. Ezt ne tekintsétek úgy, hogy jogot ad arra, hogy bűnös tetteket kövessetek el. It's the past. Ez a múltról szól. It's
not our business to point out, what acharyas did, but when you study the history, then you see that by the agency of Yogamaya, I've said enough. Nem dolgunk az ácsárják múltját vizsgálni ilyen szempontból, de hogyha nézitek a szentírásokat, eleget mondtam. So, it's been a journey, but the journey that's to come is wonderful, extraordinary. Tehát egy utazás volt idáig, de az utazás, ami vár ránk, az nagyon csodálatos lesz. Devotees just had a little marathon, Nishingadev marathon, before the festival, book distribution. A fesztivál előtt volt a baktáknak a könyvosztó Nisimhadev maratonja. And I wrote to one devotee. És írtam az egyik baktának. What you're doing, Brahma cannot do. Amit te csinálsz, az Brahma nem tudja csinálni. Now, if I'm wrong and you've seen Lord Brahma out on the street, let me know. Ha tévedek és láttátok az utcákon az Úr Brahmát, akkor szóljatok. But as far as I know, he's not out there. Én úgy tudom, hogy nincs ott. What an extraordinary opportunity to just change someone's life. Milyen rendkívüli lehetőség megváltoztatni valakinek az életét. And how much devotees by their preaching, by their book distribution, by prasadam distribution, just by their presence, they just change people. A bakták a prédikálásukkal, a könyvosztással, akár csak a jelenlétükkel megváltoztatnak embereket. Akshino paladvarshanam hi, just to see a devotee. Csak megpillantani egy baktát. Sadurlabha Bhagavata hi loke. It's very, very rare thing. Nagyon-nagyon ritka dolog. See a devotee, látni egy baktát, megérinteni, stb. We shouldn't be proud, but we're very, very fortunate and we're very rare. Ne legyünk büszkék, de nagyon-nagyon szerencsések vagyunk, és nagyon ritkák. And now, Guru Krishna Prasadepai Bhakti Lata Beach, now the seed of devotional service, it will grow. We want to get to the stage of loving Krishna. Az odaadó szolgálat növénye elkezd nőni, és el akarunk jutni odáig, hogy szeretjük Krishnát. Srila Prabhupada would talk about loving Krishna like it was, it was as easy as, brushing your teeth. Srila Prabhupada úgy beszélt a Krishna iránti szeretetről, mint hogyha ez annyira könnyű lenne, mint fogat mosni. Because for him it was. Mert neki ilyen volt. And just try to love Krishna. Próbáljátok meg szeretni Krishnát. But that's what we want to learn. We want to awaken that love that's in our heart. Ezt szeretnénk megtanulni, szeretnénk felébreszteni ezt a szeretetet a szívben. And the journey continues. És az utazás folytatódik. And in the next life we go to some place in the universe where Krishna is manifesting his pastimes. És a következő életünkben eljuthatunk egy univerzumba, ahol Krishnának éppen zajlanak a kettelései. Krishna's many associates are there. És ott vannak Krishnának a különféle társai. And you get to associate with Krishna's eternal associates. És Krishna örök társainak a társaságában lehetünk. In their gopi, gopa form. Gopi, gopa formáikban. And that's how the Bhakti Lata Beach, that's how the sprout, it starts to actually become a flower and then fruit. Így lesz ebből a magból, ahogy kicsirázik, virág, és aztán gyümölcs. And that's how we go back to Godhead. Így megyünk vissza Istenhez. But if you read Active Devotion, you see all the different stages that happen. Hogyha olvassátok az odaadás nektárját, akkor ott vannak ezek a különböző szintek, amik történnek. But because we're on the liberated stage, de mivel a felszabadult szinten vagyunk, we're free from the modes of nature. Mentesek vagyunk az anyagi kötőerőktől. Things don't happen to us the way they have happened over the last countless millennia. Vagyis a dolgok már nem úgy történnek velünk, mint ahogy az évezredeken keresztül történt, számtalan évezreden. We're just like a piece of wood just being tossed by the waves on the ocean. Mikor csak olyanok voltunk, mint egy darab fa, amit az óceán hullámai ide-oda dobnak. Now we know everything. Most tudunk mindent. We see everything. Látunk mindent. And it's a very wonderful
beautiful journey. Ez egy nagyon gyönyörű, csodálatos utazás. But don't waste time here, because this place is very, very dangerous. De ne vesztegessétek az időt itt, mert ez a hely nagyon-nagyon veszélyes. Don't think you have a future here in this world. Ne gondoljátok, hogy itt van jövő. Don't waste your time on complex education and big business. Ne vesztegessétek az időtöket valami komplex oktatási intézményben, vagy valami nagy bizniszsel. Feed yourself. Csak etessétek magatokat. And put all your energy in learning to love Krishna. És minden energiát fektessetek abba, hogy megtanuljátok szeretni Krisnát. Shravan, Kirtan, Korya, Sechan. So here, chant in the association of Vaishnavas. Halljatok és énekeljetek a bakták társaságában. And follow the instructions of your spiritual master. És kövessétek a lelki tanítómesteretek útmutatását. Yasya prasada bhagavat prasado jasya prasada nagati kutopi. We are very fortunate. Nagyon szerencsések vagyunk. I tried to just elaborate on that a little. Próbáltam egy kicsit erről beszélni. This is Chaitanya Mahaprabhu's own words and his own strategy. Ezek Chaitanya Mahaprabhunak a saját szavai, ez az ő stratégiája. We shouldn't jeopardize our good fortune. Ne vesztegessük el a jó szerencsénket. So keep everything strong. Tartsunk mindent erőben. The Shravan and Kirtan. Legyen erős a hallás, a Savana Kirtana. Keep relationship with spiritual master very strong. Legyen a kapcsolatunk a lelki tanítómesterünkkel nagyon erős. As they say, have faith. Ahogy mondják, legyen hited. Of course, you don't get faith just by saying have faith. Persze nincs hited csak azért, mert mondják, hogy legyen hited. But if you associate with faithful devotees, de ha társaságában vagy olyan baktáknak, akiknek van hite, you will become faithful. Akkor neked is lesz hited. This association with Vaishnavas, it is the most wonderful thing. Ez a Vaisnavákkal való társulás a legcsodálatosabb dolog. And if you get the association of a Rasagya, Tattvavit, what else? Siddhantavit, Vaishnava, hogyha megkapod egy rasszagja, tattvavit, sziddhántavit, Vaisnavának a társaságát, then you should take that very seriously. akkor ezt vedd nagyon komolyan. Right, Madhavananda Prabhu, that was your Guru Maharaj's emphasis a lot. Ugye Madhavananda Prabhu, a te Guru Maharajod ezt nagyon sokat hangsúlyozta. I'm going to stop. És megállok. We're having such a wonderful festival. Nagyon csodálatos fesztiválunk van. Demigods are watching. A félistenek nézik. Nothing is ordinary. Semmi sem közönséges. Whatever is taking place is very extraordinary. Minden, ami történik, nagyon különleges. Yesterday, Madhavananda Prabhu was actually emphasizing our Krishna consciousness movement is wonderful, our devotees are wonderful, the mission that we have is wonderful. Tegnap Madhavananda Prabhu hangsúlyozta, hogy a Krishna tudatos mozgalom milyen csodálatos, bakták milyen csodálatosak, ez a misszió milyen csodálatos. There's more than meets the eye. Több van, mint amit szemmel láthatunk. Don't just see in a superficial way. There's more than meets the eye. Ne legyetek felületesek, ahogy így néztek dolgokat. Több minden van, amit nem látható. Jai Srila Prabhupada ki jai. Jai. I just want to thank all devotees who really have the faith. Szeretném megköszönni a baktáknak, akiknek igazából van hite. And who have helped, well, here in Hungary, who have helped to manifest what Srila Prabhupada wanted. És akik itt Magyarországon segítettek megnyilvánítani azt, amit Srila Prabhupada akart. Same thing in the UK. Ugyanez Angliában. Those were the two main
places that I had responsible, well, other places as well. Ez a két fő hely, ahol van felelősségem, volt felelősségem. Chicago and Minneapolis and Winnipeg and Persze más helyek is ezek. Wonderful journey. Csodálatos utazás. Okay. Ciao.